hallottam, hogy a pizzafutár egy videókazettát vitt egy embernek, bekapcsolta, és a banángör videójába találta magát, szóval csácsumi csácsá palacsintás ütőként banángör vagyok, másfél Réka, és ebben a mai videóban Petrával fogunk játszani a Morden Mystery 2-ben. Én nem kellett valami meg. Petra, ezt vissza fogod kapni, azt ugye tudod? Itt van Petrácskánk, ő a gyilkos. Elsőre, értitek? Elsőre ő a gyilkos. Én ezt nem hiszem el. Amúgy amúgy srácok, nem úgy rendeljetek be, hogy viszont a Slaptover 3 nézzétek. Hát itt Hanna feltette videót. De most nem nézem meg, mert Petrával beszélek, és videót én is veszek fel. Azt hittem, hogy rendesen el tudok bújni. Amúgy én tudom, hol van az egyik csávó. Tudom, ő a serif. De nem, hanem az egyik csávó egy piros valamiben van. A serif meg fog téged ölni, csak mondom. És akkor tudom, most ölne meg, és akkor majd nézted. Nem is tudsz normálisan játszani. Amúgy egyszer Stella elmondjam, mit csinált? Na mit? Hogy majd megmutatom, hogyha meghalsz. Akkor nem halsz meg. Oké, és még 2 ember van. Öld meg! Jó. Na hol van? Úristen! Komolyan mondom, mi ez a hely? Valami rózsaszín helyen van, a másik meg egy ilyen piros helyen. Srácok, amúgy írjátok meg kommentbe, hogy nektek hány feliratkozótok van, hogyha van csatornátok, hogyha nincs, akkor ne írjátok meg. De jó. A játszott idő. Akkor nem jó. Na, akkor megmutatom. Akkor gyere ide, és majd megmutatom. Nem volt annyira meg. Nézd, itt ő. Jó. Így játszott. És a gyilkos az utolsó másodpercben ölte meg. Na, menjünk szavazni. Hotel 2 a best. Amúgy nem az a best, hanem a Millbase meg a Factory. Amúgy én tudok itt egy titkos helyet. Nekem meg a Merson 2. Assza. Bár csak nem mutattam volna meg neked. Te mi vagy? Ártatlan te. És ártatlan vagyok? Nem hiszem el. Te mindig az első körben vagy murder. Te pisztoly. Mi az? Ki a morder? Tudom. De hallottam a gyilkolást. Most. De gyerünk, menjünk fel. Na, te ne legyél már beszélni. Most srácok, hogyha néhányszor elkánkodok. De ki ez? Mondja meg! Ez hogy halt meg? Ki az? Hoppá! Majdnem megöltek. Én nekem meg is öltem. Láttam, spárgába haltál meg. Itt nézem. Nem én vagyok. Szerintem ő egy ártatlan. Itt a bomba. Megöltek engem is. Így, hallod, így jött a kés, nézd. Petra, így jött a kés, és akkor így belém jött. Úristen. És én mellette mentem el, nem? Fú, de jó, hogy lelőtte a serif. De ki volt az? Hát én nem tudom, én láttam a izét, megmutatom. Hol vagy?
csávó volt az? Itt. Itt. Ő volt az. Akinek a fején állok. Ez volt az. Ő volt. Ki is lépett. Factory legyen, egy House 2. Fú, Factory! Hát nem az fog nyerni, hanem a House 2. Mert azra a 3-at nem tudom. Most srácok, nektek ki a kedvenc videósatok? Most közelebb jövök, mert a netem alig van. Ó, ártatlan vagyok. Én is átadtam. De most komolyan átadtam, vagy? Igen, komolyan ártatlan vagyok. Puki, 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 puki. Nem mondom meg. Nem én. Megöltem? Nem, engem nem öltek meg, én most jöttem fel az egyik titkos helyről. Megvan a gyilkos! Megöltek. Ki a gyilkos? Nem mondom meg. De kérlek. Az a ilyen zöld sapkában van, ami brazilos, és ilyen zöld pólóba, ilyen sárga a haja, nagy lába van, és ez zöld kése van. Csinálom. És most a pincébe van. Akkor de nem megyek. Várj, most már kiment a pincéből. Elbújok. Most megy fel a pincéből. Én elbújtam. Hol vagy? Nekem nem fog. Persze, hogy lekopizod. Ja, ez nem az. Akkor mondom neki, hogy menjen a garázsajtóba. Brazil táncosnő. Úristen, spárgázva haltam meg. Én is vagy. Hogy meghaltál, így eltűntél? Hát Gigi Bro, hát ez nagyon easy volt. Hát én megírom, srácok, a Gigi Bro. Gigi Bro. Gigi Bro. Én szabad. Mondom, hogy milyenek vannak. Van a Millbase, van Millbase! vagy a Office Suite. Hát amúgy ez volt először, de utána legyen a Millbase. Amúgy a Official 3 is jó. Nekem az nem tetszik. De amúgy szerintem ne annyira bujkál titkos helyre, mert sokan megtudják. De amúgy én mutattam meg neked. Ártatlan vagyok, én ezt nem hiszem el. De nem már! Annyit mondok, hogyha én mortál leszek, akkor meg foglak ölni 2-szer. De hogyha most te megölsz, akkor csak egyszer. Mármint, hogyha most megölsz, akkor én 2-szer foglak megölni. De hogyha engem nem ölsz meg, akkor csak egyszer. Jó, oké. Most meg fogsz ölni, vagy nem? Addig ezt eldöntöm. Amúgy én nagyon jó vagyok a Murder Mystery 2-be. Én amúgy most azt csinálom, mint Stella. Én amúgy kint vagyok. Amúgy én bent vagyok. Yes! Bro, az könnyű volt. Meghalt Petra. Meghalt a Peppa. És amikor te ezt mondtad, akkor már én ezt is. És amikor te leszel a és én leszek a sheriff, akkor mi van? Akkor te nem fogsz engem megölni, de én megfoglak, mert a Murder meg tudja ölni a sheriffet. Hú. Ne, ez amúgy ez tök jó, de amúgy a többi viccor. Csak az a bajom ezzel, hogy ez kicsi, és ebben nem annyira férünk el. Ja. Na,
Most hát én picit fáradt vagyok. 10 óra 47-kor. Ártatlan vagyok, én ezt nem hiszem el. Jártatlan vagyok. De te kétszer voltál Mordor. És? Amúgy én tudom, hogy itt hogy kell átglitchelni. Nem tudok, vártok. Át akarok glitchelni. Ne! Megöltek, hallod? Át akartam glitchelni, de megöltek. Nem mondom meg. Most nem mondom meg, ki a gyilkos, mert te kétszer voltál. Ki a gyilkos? Nem mondom meg, mert te kétszer voltál. És? És nem mondom meg. Sorsoltak ki? Akkor mi van? Arról nem ételtek. Hát, de megölt, mármint egyszer öltél meg, szóval nem mondom most el. Haha! Hogy szétestő? Nem baj, hogy nekem nem mondod el majd. Engem nem érdekel, hogy ki a gyilkos, én majd elbújok. Halljátok, én... Basszus. Amúgy valaki azt mondta, hogy nagyon pro a Modern Mystery 2-ben, és egyáltalán nem. Nem értem az ilyen embereket. Nem értem az embereket. Leteszem. Nurse 2. Mondok, Nurse 2. House 2! Na! Feldobtak az emberek. Hatan! Mi fogunk nyerni! Benyomok egy emótot. Benyomok neked egy emótot. Ha, kinevetlek. Ahogy de én ezt nem hiszem el! Már megint ártatlan vagyok. Addig fogunk játszani, srácok, addig fogunk játszani, amíg Modern nem leszek. De sheriff nem akarok, mert abba szar vagyok. Murder. Murder vagyok. Nem vagy mondta, mert én vagyok a mondta. És mindjárt megöllek. Komolyan hazudsz. De én vagyok a mondta. Akkor vedd elő a késed. Tényleg te vagy? Vagy a főszentlélek. Basz! Oké, és tegyük le a telefon, szia! Én ezt nem hiszem el! Na jöhet, most kilépek és jöhet az unfriend. Kiléptem és jöhet az unfriend. De ez mi volt? Várjatok. De valamiért csak úgy letette a telefont. Majd akkor mondtad le, hogy oké, letettük a telefont. Na. Jött az unfriend. 4, 3, 2, 1, unfriend. Ki is unfriendeltelek. Kitörlem az előzményekből. Azt is nézzük, hogy meg vagy-e még friendek. Nem kell nézni, srácok, hogy milyen játékokkal játszok, oké? Jó, nem kell nézni. Igen, ki vagy unfriendvelve, most már 72 friendem van. Na jó, akkor én meg letestem a telefont. De amúgy te meg 3-szor vagy gyilkos, ez nem ér. Hát engem sorsolnak, hogy ki nem mind döntöm el. Akkor én dislike-olom a Modern Mystery 2-t. Na inkább befredellek, de többször nem. Fredelj vissza, Mari, és joinolj be a Brookhavenbe, mert már az a legjobb játék! Nem az a legjobb játék. De. Nem az a legjobb. De akkor a Modern Mystery 2-ben a legrosszabb! Jó, akkor hogy lehet, hogy csak az volt a baj, hogy olyan szerveren voltunk, és mondjuk, hogy most belépünk, akkor lehet, hogy csak te leszel a Mordor. Fú, amúgy az tök jó lenne.
És te meg folyton innektok. Itt vagyunk, úgy ettek el rá csináljak. Ájba. Estem az ágyról, komolyan, a kezemre estem. A kezemre estem. Most önnek, hogy látszunk vele. A Brookhaven-nel játszok is kész. RIP! Mi azzal nem akarok. Hát akkor meg leteszem a telefon. De kérlek ne. Akkor joinolj, mert vége a videónak akkor. Hogy Nem úgy is. Jó. Végézzetek el, csináljak. Nem tudom most itt mi van. Videós találkozó van itt, vagy mi? Ona. Egyszer kell rá csináljak, te mérted meg? Oké, és vége a videónak. De akkor csak lépj be sima szerverre. Hallod, ők befrendelnek, de én nem frendelem őket vissza. Már ott most este van? Igen. De nem joinoltál. És ott van egy 17-es ház Squid Game tábla. Hát, hogy nem töltött be. Nem joinoltál rám, akkor lépj be újra. Én beláttam spannon egy egeret, egy dagadt kis egeret. Dehogy láttuk dagadt kisegeret. Lépj ki és joinolj rám, és akkor egy percet kell csak várnod. Várjál, mindjárt jövök. Srácok, addig iratkozzatok le Petráról. Nekem nincs így videózolám. Tudom, csak hülyéskedek. Amúgy is már elhárítottuk a videót. Hamar, srácok, uncsizok. Most éppen hülyéskedek. Igen, mi a neved? Neked nem baj, engem most nem fogsz látni. Nem baj. Csak az a Messengeren beszélünk, és be van kapcsolva a kamera. Na most már De bejoinoltam. baj, mindjárt jövök. Srácok, én is mindjárt jövök, csak elmegyek a WC-re. Mert nagyon kell. Addig nézzétek a kis horcsogomnak a fejét. Így. Mindjárt jövök. Oké. Na, hát itt vagyok, srácok, és Petra. Oké. Hát, srácok, ki lesz? Itt van Rami. Jaj, ezen a szerveren vagyunk. Igen. És kinagyítom egy picit. Srácok, amúgy szavazzatok. Legyen új profilom, vagy ne? Írjátok meg kommentbe. Amúgy, Csináltak azt, hogy legyen. ne. Amúgy, srácok, Itt van egy démon. nem. Írd azt, hogy nem, de én elteleportálok innen. Amúgy, srácok, írjátok meg. Komment. Amúgy, hely, alsó, nem tovább, Monstis. Magyarul Toka Szofi Bokának köszönöm nagyon, mert ma lett a koronverses hirdetés, és harmadik lettem.
Szóval nagyon köszönöm. Hogyha láttatok a fejemet, nagyon csodálkoztam. És nagyon örültem. Nagyon köszönöm, és sosem volt, amikor rolversenyem. És akkor vágtam először életembe. Szóval nagyon köszönöm. Amúgy Petra, itt vagy? Igen. Oké, szóval nagyon köszönöm, hogyha látod ezt a videót, akkor kérlek, ír kommentet, mert nagyon köszönöm. Mi? Te most hova teleportáltál? Hát én most itt vagyok a kezdőponton. Bam, squishy, wow. Megmutatom a kis hörcsök dancet. Bam, squishy, wow. Bam, squishy, wow. Vártok. Bocsánat, hogyha tüsszentek. Ne fogd már meg. Amúgy nekem van sárkányrepülőm. Csak mondom. Ez hol? Ezt én vettem a karneválon, de repülhetünk vele. Eszed, Tokia, hülye. Mi van, bla bla? Mit írt? Ez szokja hülye. Ugye ezt nekem ide tudod így adni? Nem, mert nem tudom, mert neked nincsen meg. És amúgy nem is adnám oda. Nem, hogy mind a kettőnek. Ja, várj! Megyek hozzád újra. Repülök. Bejoinolt egyik videós találkozóra, barátom. Gyere a kezdőpontra. Próbálok ugrálni. Gyorsabb legyél, Mari! Hát én itt vagyok. Megjöttem. Ha baj van, hívj engem. Ho, hívj engem. Ho, hívj engem. Megjöttem. Itt van. Szia. Aha. Hát a srácok, itt van megint egy nézőm! Ja. Most, hogyha bejoinol a fanom, akkor én kiugrok a világba. Halljátok, itt van a néző találkozóban, vagy mi? Itt van Rebi, itt van Laura, mindenki itt van. Az a sok cuki BFF videót te csináltad, nem? Igen. Mit írtál? Azt írtam, hogy amúgy te most azt írtam, hogy hol van már? Amúgy te most egy vízibe szeretnél. Amúgy engem látszok is. Mit ír? Bro, 8 éves Genje. Bro, 8 éves.
Kilépek. Én nem tud reportolni. Most csend lett. Hát srácok, ennyi is lett ez a mai videó, hogy tetszett, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. És szerintetek is baromság az, hogy 9 évesen nem lesz Roblox, és bezzavak 15 éveseknek lehet. Szóval hát ennyi is lett Én volna. meg 8 vagyok, mégis nekem már első vagy második óta megvan a Roblox. Igen, amúgy ők egy hülyék. Hát ennyi is lett volna. Nekik még ilyen kis bacon karakterük van, attól... Ja. Attól 5 évesek minden, nem? Mondjuk van egy 12 éves, és akkor 12 éves Brock nemrég töltött el a Robloxot, mint Sally, és akkor ő először játszik, és akkor neki békő karakterje van, mert nincsen Roblox-a, mert azt se tudja, hogy mi az. Ja. Hát meg másik a kinevet. Meg mondjuk Stellának is 15 éves, és neki megvan már 9-8 éves kora óta a Roblox, és akkor az volt, hogy őt is kinevették, meg egyszer majdnem reportolták, mert még csak annyi az időkora. Amíg Réka játszunk, Igen, de már elköszönök a videóból, szóval ennyi lett volna, amíg egy videót majd meg is kell vágnom, de előtte játszok Petrával, szóval sziasztok! ezzel játszunk.